Én tiltott csillagon születtem, a partra űzve ballagok. Az égi semmi habja elkap, játszik velem és visszadob. Nem is tudom, miért vezeklek. Itt minden sziszenő talány. Ne fusson el, ki lenn a parton, e süppet parton rám talál. S ne félj, tesem, ne fuss előlem, inkább csitítsd a szenvedést. Csukott szemmel, szoríts magadhoz, szoríts merészen, mint a kést. Légy vakmerő, ítélj tiédnek, mint holtak lenn az éjszakát. Vállad, segítse gyenge vállam, magam már nem bírom tovább. Én nem kívántam megszületni. A semmi szült és szoptatott. Szeress sötéten és kegyetlen, mint halottját az itt hagyott. A tengerpartra kifekszik a tenger, a világ végén pihen a szerelmem. A tengerpartra kifekszik a tenger, a világ végén pihen a szerelmem. Távoli nap, vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, árnyéka vagyunk valamennyien, árnyéka vagyunk valamennyien. Vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, mint távoli nap, vakít a szívem, árnyéka vagyunk valamennyien, árnyéka vagyunk valamennyien. Össze-vissza csatangolok, hónapok óta szakadatlan. Öldöklő édes napszúrás, kínos káprázat sok-sok látomás, a víz felől kifordul éppen. Ünnökletesen fiatal, lebeg a hirtelen sötétben. A part fele csak mosolya, tüzet fog messze pár vitorla. Merőleges déli meleg, zubog a szétszórt kabinokra. Thank you.
részletek, a kicsiségek, egy szál virág a puha szélben. Akár egy néma csecsemő forgatná apró kezében. A dallamok szobák során ugyanaz a locsogó dallam, mintha a mezitlábas tenger bolyongana a falaiban. Anya, ebben a sivatagban, miért hagytál itt, ebben a sivatagban? Miért hagytál itt, hol minden oly kietlen, és mégis mindent oly kíváncsian szemlélgetek? Tudod, hogy hány kísértés? A semmi és üresség késdobáló hány és hány pokla leskel itt rám? Persze, a ruhák fodrát leeresztik, a kelme megfakul, s a fű beteríti az utakat. Persze, persze, a feledés, az elmúlás. De hol is hagytam abba? Mégis élek. Mégis nehéz. Anya! Mégis nehéz. Csatavesztés a földeken, honfoglalás a levegőben, madarak nap és megint madarak, estére mi marad belőlem, estére csak a lámpasor, a sárga vályok falragyog, s a kert alól a fákon át, mindjárt a sor az ablakok. Hol én is laktam, s nem lakom, a házhol éltem, és nem élek, a tető, amely betakart, Istenem, betakartál régen. Thank you.
egy forró betonút. Üríti zsebeit a nappal, rendel, kirakja mindenét. Magad vagy a kataton a konyakban. Mint gyűrött gödör, feneke a táj, izzó egek a káprázó májban, alkonyodik dermeszt a ragyogás, vakít a nap, sosem felejtem, nyár van. Nyár van és villámló meleg, állas tudom szárnyuk serepben, a szárnyasok mind égőket, bok a beleszkázott szárkás ketrecekben. Emlékszel még, először volt a szél, aztán a föld, aztán a ketrec. Tűz és gaj, és néha pár száncsapás, pár üres reflex. És szomjúság én akkor én ígértem, hallom ma is a lázas kortyukat, és tehetetlen tűröm, mint a bő, és kioltom a kábrázatokat. Esztendők múlnak, évek, soha még. Azt hiszem, hogy szeretlek. Lehuny szemmel sírok azon, hogy élsz. De láthatod, az istenek, a por meg az idő mégis oly súlyos buckákat emel közéd, közém, hogy olykor elfog a szeretet tériszonya és kicsinyes aggodalma. Ilyenkor ágyba bújva félek, mint a természet éjfél idején, hangtalanul és jelzés nélkül. Azután újra hiszem, hogy összetartozunk, hogy kezemet kezedbe tettem. Várok, hogyha váradsz, megyek, ha teresz. Maradék szemérmem, némasága ez. Se hallanád, mert hangot hallok. Sűrű panaszommal jobb, ha hallgatok. Tűrök és törődök, engedékenyem. Mint kizsák az atyán, én se kérdezem. Édes a nyargasz, leszem szótalan, szófogadó szolga, ami hátra van. Keserűségemre úgy sincs fel, minek adtál ennem, ha nem teleget.
szerettél, nem volt pillanat. Ennél is szabadtál, soha maradat. Örök-örökké sírok, amiért annyit figyelek, te érdem, maga él. Örök-örökké. Mint a világi házasok, a forró sodronyon hevertek, mint balfelem. Báróktalan szerelmetek már annyit sem jelent, mint illem hely sivár falán. Az ábrák és jelek, az ábrák jelek, a tűrhetetlen megszokás, s meg annyi változat és változás közt van, s mégis csak összetart, s mégis csak összetart, s mégis csak összetart, s mégis
is csak összetart. A károk kettészelt kukac valahogy mégis egy szévet szívével tisztelem, vesződve nem pereg, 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 vesződve. Bizony a büntetés elől kár is lesz futnotok egy óriási csecsemő. Állja el, mutatom, és anyat homlok menekül. A torkot tokon át, véres csomóban kiszakad, megszökik a világ. Ház, kutya, gépkocsi, pázsit és fogadások. De csak ugyan szebb attól a mennyország, hogy a pokorra lecementelt gyermeküket, nemüket, fajukat és mindenüket megtagadó lények póklábakon egyensúlyozva nyáladzanak senkiért, semmiért. Föladva hiú szégyenét.
ártatlan. Végül is így lesz otthonos, mint hervadás az őszi lombot, a pusztulás bebarzsamúz. Kiült világ, ez senki földje, s mint tetejébe hajított úcska vasak, holtan merednek reményeink a csillagok. Szellőivel, folyóival oly messze még a virradat. Felöltöm ingem és ruhám, begombolom halálomat. Kirajzolódom végleg a világból, mi csupasz falnak állított fogoly. Külön kezel kivételes magányban, a tarok nélkül dolgozó pokol. Egy porcikám se bízná senki másra, ha unja már magam kezére ad. S folytatom, hol éppen abba hagyta, a két kezemmel úgy és ugyanazt. Ki itt találna rám egy szörnyűségben, és végignézné, mint is művelek. Nem hinné el tulajdon két szemének, s egy szót sem merne szólni senkinek. Így nyomorúság ugyan mire várna, mi hátra van, bevégzi egy maga, hogy holta után is belére meg, meg megrándul a hóér kosara. A félelem s az álom volt apám és anyám. A folyosó meg a kitáruló vidék. Így éltem. Hogy halok meg? Milyen lesz pusztulásom? A föld elárul. Magához ölel. A többi kegyelem.